Business Menü Bombera Krisztinával, a Menedzser Szövetség és a Volkswagen támogatásával a Dining Guide által ajánlott éttermekben. Bolyár Gábort évtizedek óta ismerem, távolról, közszereplőként. Ő a Graphisoft szoftverfejlesztő cég alapítója. Ő hozta létre a Graphisoft Parkot, az AIT-t, az Aquincumi Technológiai Intézetet. És most, tavaly, 2018-ban egy gálán ismertem meg, a Menedzser Szövetség évmenedzsere díját adó gáláján, ahol ő nyerte az életműdíjat. Én voltam a műsorvezető. Most adódott lehetőségem személyesen megismerni. És most elvihetem ebédelni. Amikor elkezdtük a Business Menüt, adta magát természetesen, hogy ő legyen az első vendégem. A Rosenstein étterembe megyünk, Gábor kedvenc éttermébe. Köszönöm szépen, hogy eljöttünk ebédelni. Én köszönöm a meghívást. Miért a Rosensteinbe? Hát 40 éve körülbelül ez a kedvenc éttermem. Hogy miért? Mert itt nem csak arról van szó, hogy a kaja nagyon jó, hanem, hát elnézést, nagyon sablonosan hangzik, de szív is van mögötte. Tehát akkor tud működni valami jól, hogyha van mögötte érzelem is. És itt mindig azt érzem, hogy van. Mind látszik ez? Hogy derül ki egy étteremről? Hát, ahogy belépek és ránézek a főnöknek az arcára, vagy a pincérek arcára. Ez nem csak a törzsvendégnek szól? Hát igen, én sokáig nem tudtam, hogy törzsvendég vagyok. Volt egy nagyon édes történet, mert elég régen jártunk ide, és egyszer észrevettem, hogy az asztalon a foglaltáblára rá van írva, hogy Bolyár Gábor úr számára foglalt egy résztáblára, amire rettenetesen bele volt gravírozva. Olyan. És erre mondom, hogy úristen, hát ezt most csinálták, nem vette észre, hát már évek óta itt van, csak most veszi észre. Ez nagyon aranyos történet. És mit szoktál rendelni? Hát az az igazság, hogy nem a legegészségesebb ételeket. Akkor ebben biztosan különböző Steve Jobs-tól, aki évekig nem evett semmit. Igen, hát nem, ebben különbözünk, ebben is komolyan különbözünk. Mi rengeteget tanultunk a Steve Jobs-tól, jó dolgokat is, meg nem annyira jó dolgokat is, hibáiból is sokat tanultunk. De például azt tőle, hogy egy cégben szívnek is kell lenni, amit az előbb említettem. Steve Jobs az Apple-nek a szíve volt. Akkor abban tényleg ne hasonlítsunk Steve Jobsra, hogy nem fogunk enni. Rendelünk. Oké, köszönöm szépen. Azt az egyet nem tudom, hogy az evést hogy fogjuk megoldani. Majd várnak. Desszertben tényleg ettetek? Igen. Igen, de addig nem volt felvétel. És akkor én is most azért szóltam ki, mert ezt képtelenség leadni. Az volt a poén a műsorban, hogy rendes 3 fogásos kaja volt, és az előétel, főételnél úgy szerelték csak fel a kamerákat, meg a fényt, úgyhogy hozzászoktunk. Hogy tényleg ne legyetek éhesek. Meg hogy hozzászokjunk a körülöttön, és addig egymásra kötetlenül beszélgettünk. Na most úgy hívott oda meg a kedves Andris, hogy ez mindig az volt a műsornak az összeállított 3 emberről, 3 olyan embert próbált meghívni, nekünk egymásod egyébként nem nagyon találkoznának. Tökéletes. És akkoriban Orbán Viktorról nem lehetett tudni, hogy foci őrült, ez akkor még nem volt nyilvános, úgyhogy Mészői Kálmán, ez egykori szövetségi csapatkapitány, sportoló, és Orbán Viktor meg én, mint üzletember. Most nekik viszont rengeteg közös témájuk volt. Ugye az elején csak ők beszélgettek, én meg bambán néztem. Őszintén szóval, akkor ő még liberális politikusnak számított, és akkor is egy komoly, ilyen állami szereplők által dominált gazdaságot képzelt el, ami nekem meg nagyon nem tetszett. És őt ez meglepte. Hát arról beszélt, hogy az államnak mennyire kellene a vállalkozásokat támogatni. Az ő teljesen meglepte, hogy itt egy vállalkozót kivezel, nem ért egyet. Aki azt gondolja, hogy ez nem ez az irány. Igen. Ezen úgy, akkor nem tudott rögtön válaszolni, azt 5 kérdéssel később. Akkor kérdeztem, miért nem ti vagytok koalícióval, szocikkal, ezekkel a gazdaságpolitikai nézetekkel. És akkor csak annyit mondott 5 kérdéssel később a fogak között. Az egy másik liberális párt. Aztán amikor miniszterelnök lett, akkor meg édesapámat kitüntették, kapott egy kitüntetést, de ő már nem tudtam, eléggé beteg volt már, úgyhogy helyette én vettem át, hát akkor már magázottunk, és akkor már egészen más hangnemben beszélgettünk. Sokszor kérdezték már tőled, sok interjúban, előadásban elmondtad,
hogy a célod más volt, de nem kevésbé ambiciózus. Igen. Mint ami lettél végül. Nobel-díjas fizikus. Igen, azt szerettem volna lenni. Hát még általános iskolában vagy gimnázium elején határoztam, inkább általános iskolában, hogy fizikus leszek. Előtte mérnök szerettem volna lenni, de volt egy nagyon okos osztálytársam, aki ma is kollégám, aki azt mondta, hogy Gábor, te a mérnök, nem leszel jó mérnök, mert nem vagy elég pontos ahhoz. Ő egyébként nagyon jó mérnök lett. Tudós legyél, inkább az nem kell annyi pontosság, viszont ahhoz inkább kreativitás kell. Nem ezt a szót használta nyilván általános iskolás gyerekként, de valami ilyesmit írt körül. Úgyhogy akkor az ő tanácsára elhatároztam, hogy fizikus leszek. És tulajdonképpen azért akartam tudós lenni, mert nagyon hívó ember voltam mindig, és nagyon vágytam társadalmi megbecsülésre, és a tudományt övezi Magyarországon a legnagyobb társadalmi megbecsülés. Fontos volt számodra a társadalmi megbecsülés? Igen. A legelejétől? Valahol igen. Az mit jelent a társadalmi megbecsülés, megbecsültség? Hát egyszerű hiúság. Szeretem, ha szeretnek. De hogy kell ahhoz viselkedni, hogy az ember olyan legyen? Mik azok az értékek, amik szerinted köztiszteletre méltóak? Hiszen ezek változékonyak. Hát az ember megpróbál bizonyos etikai normákat betartani, és úgy csinálja, amit csinál. Akár az üzleti haszon kárára is. Kicsit mesélj erről, hogy milyen módon lehet egy-egy struktúrában működni, milyen személyes motivációkat, hogyan lehet befolyásolni azáltal, hogy az intézmény mit vár el? Igen, tehát a főnökön vezetett rá arra a gazdaságpolitikai felismerésre, hogy a magántulajdonon alapuló kapitalizmus miért működik jobban, mint az állami tulajdonon alapuló tervgazdaság. 73-ról beszélünk. 73-ról beszélünk, igen, mert hát lehetett látni, hogy jobban működik. Szóval ha 3 évenként kijutottunk azért a Hegyeshalmon túl, akkor azért láttuk, hogy az valahogy azért jobban működik. És akkor megértettem, hogy miért. Azért, mert hogyha nincsen magántulajdon, akkor a döntéshozóknak tulajdonképpen az egyetlen kincsük az állásuk. És természetes, hogy az állásukat a náluk tehetségesebb beosztottaktól esetleg féltik. Tehát ebből következik, hogyha hozzájuk kerül egy tehetség, akkor annak nem a kibontakoztatását segítik, hanem inkább a középszer irányába való elnyomását. Tökéletes. Viszont ha van magántulajdonos, akkor ez nem így van, mert a magántulajdonos normál körülmények között a tulajdonát nem veszti el attól, hogy vannak nála jobb emberei, hiszen azok is neki fognak dolgozni. Tehát érdekelt abban, én magántulajdonos egyszerűen önzően érdekelt abban, hogy a tehetségekből kihozza a legjobbat. A te vezetéseddel kapcsolatban, ugye nem titok, hogy sok mindenkivel beszéltem, mielőtt találkoztunk, beszélgettem, megnéztem különböző interjúkat veled és a környezetedben dolgozókkal, akik azt mesélték, hogy nagyon motiváló, nagyon impulzív, néha hevesen kitörő, mindig bocsánatkérésre képes, és mindig horizontálisan gondolkodó ember vagy. Ezek szerinted adottságok, vagy tanulhatóak? Hadd kezdjem sorban. Például azt, hogy valaki a portástól a vezérigazgatóig ugyanúgy néz rá egy másik emberre, ugyanazt az embert látja benne, azt én a saját tapasztalatomban ösztönös, született igen, ezt nem lehet tanulni. Ugye, hogy ezt nem tanulni. Lehet hozni valahonnan, valamelyik kulturális háttérből lehet hozni. Igen. De azt, hogy valaki... Nem született, de kulturális háttér kell hozzá. Kell egy háttér. Mert van, aki rögtön másképp néz arra, aki fontos ember, igen. És rossz értelemben másképp arra, aki nem az. Igen. Ezt én valószínűleg valahonnan szülői háttérből hoztam ezt a fajta, hogy az ember az ember. Persze az is bennem van, és ezért is ezek már nagyon sok vezetői hibám is volt. Hogyha valakit mondjuk a saját területén gyengének érzek, akkor az nagyon rám, nagyon kiült az arcomra. És ez nagyon látszott rajtam, ez egy nagy hiba, nem szabadna. Miért volna hiba? Hiszen csak úgy fogsz vagy változtatni az ő hozzáállásán és munkáján, vagy pedig elválni tőle? Hát el kell tőle válni, de nem úgy, hogy megsérteni, nem úgy, hogy megalázni. Az Azért, mert valaki mondjuk intellektuálisan gyengébb, attól még az ember. Én nekem említetted a főnökömet, akivel volt ez a komoly konfliktusom, mert nem örült annak, hogy én mondjuk vezetőként jobbnak látszottam, mint ő. És azért elváltunk, de és amikor elváltunk, akkor elmondtam neki, mi volt az utolsó csepp a pohárban. Akkor én ott dolgoztam egy projekten, amivel nagyon szép eredményt értünk el, és egy amerikai társintézmény, amivel volt valamilyen tudományos kapcsolat, erre fölfigyelt, és kiírt egy amerikai ösztöndíjat erre a témára, ami nekem volt kiírva. És erre nem engem küldött el, hanem egy
másik kollégát, aki hát messze nem volt ebbe se benne, angolul se tudott, egy gyors talpalóra küldték, hogy valamennyire ki lehessen küldeni. Később egyébként politikai karriert futott be, de ez csak mellékes. Bocsánat, hogy nevetek. És akkor megtettem ezt a szemrányásomat, hogy ezt küldted ki helyettem, ezt már nem tudtam lenyelni. És erre a következőt mondta, és most utólag azt kell mondani, hogy valami igazság volt benne. Azt mondta, hogy Gábor, ő nem olyan tehetséges, mint te. Te tehetséges vagy, és fogsz érvényesülni. Ő nem olyan tehetséges. Akkor ő most dögöljön meg? Megértettem, hogy neki nagyobb szüksége volt arra, hogy egy ilyen tanulmányot segítsen, mint nekem. És ezt megértettem akkor, amikor a Napfény íze című filmben a főszereplő, az alapító, a cég alapítója a végrendeletét adja a fiaira, akiknek valami olyasmit írt le, hogy nem tudom most idézni szó szerint, hogy a tehetség az nem jogosít fel arra, hogy neked több jár ezért. A tehetség az nem érdem. A tehetség a szolgálatra kötelez. Azt mondják rólad a veled korábban vagy ma is dolgozó emberek, hogy egyszerre tudsz két varázslatos dolgot megvalósítani. Meghallgatsz mindenkit, és aztán mégis döntesz az alapján, amit helyesnek tartasz, és ez többnyire be is jön. És tudsz hallgatni arra is, akiről azt gondolod, hogy jobban ért ahhoz az adott pillanatban, hogy a döntésnek mi lesz a jó kimenetele, és amikor nem adnak neked eléggé ehhez muníciót, hogy a te döntésed megváltozzon, akkor akár haragszol is. Elvittem egy valóban nem igazán letesztelt szoftvert bemutató, és akkor természetesen eléggé üvöltöztem a társasággal, hogy engedhettek el egy ilyen szoftverrel. Hát ez nem volt egy jó vezetői tulajdonságom, hogy kirobbanó alkat voltam és hajlamos voltam üvöltözésre. Hozzászoktak már a többiek, jó, hát akivel még nem üvöltözött a Gábor, az nem igazán grafisoftos, úgyhogy ők ezt megfelelően tűrték. De a legfiatalabb srác akkor felállt, aki néhány hónapja volt csak a cégnél, vagy lehet, hogy egy éve, és azt mondta, hogy Gábor, lehet, hogy igazad van, de ezt a hangot kikérjük magunknak. Légy szíves, viselkedj. És akkor elhallgattam, és a srácok másnap kinevezte a főnöknek. A másik párhuzamos történet ezzel viszont az, amikor a kollégáid azt mesélték, hogy senki nem támogatott abban, hogy legyen Windows alapján. Igen. A szoftver. Ugye, mert addig Apple-ön dolgoztunk, az Apple-t imádtuk, az Apple nagyon jó gép volt, és azt is tudtuk, hogy annak ára lesz, hogyha Windows-on is meg kell, hogy jelenjen a szoftver, mert akkor nem használhatunk ki mindent, amit az Apple tud, hogy azt akarjuk, hogy teljesen kompatibilis legyen. Ez megmentette a céget állítólag, ez akkora jelentőségű döntés volt. Igen. Erre a döntésre a fiam vezetett rá, aki akkor 9 éves volt, és természetesen volt egy Macintosh is, amin isteni játékok voltak, és hát nyilván a fiam is imádta. És egyszer hazamentem, és azt mondja, hogy papa, nem kaphatnék egy PC-t? Mondom, megőrültél? Hát tudod, hogy a Macintosh mennyivel jobb. Hát persze, hogy tudom, de az osztályban mindenki másnak PC-je van, és így nem tudunk játékot cserélni. És akkor megértettem, hogy a kompatibilitás az informatikában mindennél fontosabb. Tehát az, ha nem tudnak az adatokat cserélni, a mi felhasználóink azokkal, akik nem Macintosht használnak, az vissza fogja őket a munkájukban tartani. És hogy itt mindent überel a kompatibilitás, és ahhoz, hogy a termékünk igazán kompatibilis tudja lenni a Windows platformmal, ahhoz nekünk kell egy Windows verzió is. Köszönöm szépen! Halászlét kapunk. Tudják, hogy szerettem? Honnan? Nagyon szépen köszönjük. Nagyon szépen köszönjük. Amikor bevezettük a céget a tőzsdére, és több pénzem lett, mint reméltem, akkor annak egy részén én is vettem részvényeket, és természetesen Apple részvényeket is vettem. És amikor az Apple részvények ára lement a negyedére annak, mint amennyire vettem, akkor pánikszerűen eladtam. Egy pár évvel később már 10-szeresét ért annak, mint amennyire vettem. Spekulánsnak nem vagyok jó. Arról is hadd kérdezzelek, amit persze nagyon gyakran kérdeznek tőled. Nagyon gyakran, szinte közhely, olyan gyakran megkapod. Miért maradtál Magyarországon? Miért maradt a cég központja Magyarországon? Ma, amikor már azok a sztár startupok, mint a Prezi vagy a Ustream sem magyar központúak. Van ennek több oka is, vagy csak egy? Egy. Ez az én országom. Biztos, hogy csak ennyi? Biztos. Biztos, és már nem nagyon megmaradtam
Megáll az idő című filmből az a jelenet, egy elég híres jelenet, amikor 56, és a papa kimegy a teherautó várja, hogy kimenje, és a Megvan. gyerekek ott maradnak. És azt mondja, ma majd megpróbálunk itt élni. Igen, megpróbálunk itt élni. Bizniszmenü Bombera Krisztinával, a Menedzser Szövetség és a Volkswagen támogatásával a Dining Guide által ajánlott éttermekben.